A lovak 6000 éve kísérik az embert. Már a római birodalomban, a magyar honfoglaláskor, a középkori harcokban, az indiánok vadászatában, amerikai kábolyok hódításában, és még napjaink versenyeiben is. Azonban az utóbbi 100 évben teljesen kiszorították őket a gépek. Manapság a lótartók 80%-a csupán állatszeretetük miatt tartja, nem pedig munkaeszközként. Ez teljesen átformálta a mai viszonyunkat a lovak felé. Míg régen az emberiség szinte 100%-a kapcsolatban állt napi szinten a lovakkal, addig ma csak 1,4%-a. Az Egyesült Államok 2,3, kontinensünk 6,4, Magyarország 0,2%-a. Minden szám azt bizonyítja, hogy szinte már el is feledkeztünk róluk és mindarról, milyen pozitív lélektani és fizikai hatással rendelkeznek az emberre nézve. Ennek hiánya pedig tisztán megmutatkozik a mai ember életmódjában és emberi kapcsolataiban, illetve abban, hogy mennyi tévhit alakult ki ezekről az állatokról. Mint például, a ló olyan ölelgetnivaló házi állat, mint a kutya. Pedig a lovak növényevő mi voltuk miatt nem tudnak bízni, és mindenben engedelmeskedni nekünk, ragadozóknak. A lovat be kell törni, hogy lovagolható legyen. Nem, ez óriási kárt okoz ezekben az állatokban. A lovakat türelmesen kell szelídíteni. Nyerítéssel beszélgetnek. Inkább a néma testbeszédező kommunikációjuk, ritkán adnak ki hangokat. Azonban Nick Evans a Suttogó című könyve óta vált elterjedté egy másfajta lovas szemléletmód. Ez a Natural Horsemanship, mely egyesíti a pszichológia és a lovas kultúra elveit és gyakorlati alkalmazását. Ez maga a természetes és erőszakmentes lókiképzés, amely csak amiatt új, hogy túlságosan régi. Már az ókortól kezdve a középkoron át ismert volt néhány neves suttogó, akik ismereteiket lejegyezték, könyvbe foglalták, és többek között katonáknak is tanították a lószelídítés módszereit, így adták át generációról generációra a napjainkig. A kifejezéssel ellentétben a horsemanek nem is suttognak a lovaknak, hanem az ő nyelvüket, a testbeszédet használják. A nyelvük megismeréséhez pedig meg kell ismernünk őket, mint lovakat. Körülbelül 60 millió évvel ezelőtt élt a legősibb lovacska, mely rókanagyságú volt, leveleket evett és 5 lábúja volt. Környezetváltozás miatt már nem erdőkben, hanem sztyeppéken élt, ahol nem volt búvóhelye ragadozók elől, így menekülés lett az egyetlen erőssége. Lábujjai összenőttek, patái lettek, fogai és gyomra is átalakult a fűvel való táplálkozás által. A vadon élő lovaknál jól megfigyelhető, hogy csapatot alkotva ménesben élnek, amelyben egyetlen csődör, számtalan kanca és csikó is található. Azonban a közhiedelemmel ellentétben a ménes vezetője nem a legerősebb hím, hanem a legbölcsebb nőstényló. A vezérkanca önként vállalja felelősségteljes posztját, és következetesen tereli, neveli a csoport tagjait. Higgadtságával és határozottságával tiszteletet parancsol, a többiek megbíznak benne és követik. Az ilyen vezérkanca olyan tulajdonságokkal rendelkezik, mint az asszertív magatartású emberek. Ha elsajátítjuk a vezérkanca képességeit, megtanulhatjuk, hogyan válhatunk félelmetes főnök helyett együttműködő vezetővé, utasító pedagógus helyett elismert tanítóvá, könnyelmű szülő helyett bölcs anyává és apává, határozatlan kölyök helyett magabiztos gyerekké és felnőtté, egy szóval segít jó emberré válni. Ez a pszichológus tükröt állít az emberek elé. Ha agresszív magatartást lát rajtunk, ő is agresszívvé válik. Ha passzívat, akkor a ló sem fog figyelembe venni minket. Megfelelő szakirodalom vagy szakember segítségével, tréning, coaching alkalmával bárki elsajátíthatja az asszertív kommunikációval működő horsemanship alappilléreit, melyek közül az egyik legfontosabb feladat a vezetés, ami csak akkor jöhet létre, ha a két fél megérti egymást, és azonosulva a közös céllal együtt cselekednek. Ezt pedig lovaglás előtt földön kell megalapozni. Elinduláshoz először helyezkedjünk el a ló válla mellett. Így lábaink is egy vonalban egyszerre lépnek majd. Minden kérés előtt gondoljuk át fejben, hogy merre akarunk haladni. Ezt pedig jelezze minden porcikánk.
Adott irányba nézve, kihúzva magunkat, határozottan előre helyezve a testsúlyt, kezünkben a kötelet tartva, előre nyújtva jelezzük az indulást. Végső soron utána kezd csak kifeszülni a kötél, amennyiben nem jön a ló. De fizikai erőt sose kelljen alkalmazni, mert a lovak olyan érzékeny teremtmények, hogy egy légy landolását is megérzik testükön. Ez pedig azt jelenti, hogy a kötél legkisebb mozgására is reagálnak, ha vezetőjük kérését megfelelőnek tartják. Az elindulást követően minden kérésünk csak úgy válik érthetővé a ló számára, ha egész testünkkel egyé válunk a mozgásával. Egy lónak nem csak követni kell az embert, hanem lekövetni minden lépését. Ez pontosan olyan összhangot jelent, mint két ember tökéletes tánca. Amennyiben földön sikerült az egymáshoz idomulás, akkor mindezt könnyebben át tudjuk vinni a lovaglásba, hiszen minden kérésünk ugyanaz, csak pár centivel feljebbről. Szabadlovasokká és megfelelő vezetővé igazán csak akkor válhatunk, ha kéréseinket eszközbehatása nélkül is tisztelik és követik. Évezredek óta az ember sokszor úgy akar erőhöz és tisztelethez jutni a lóval szemben, hogy szerszámokkal kényszeríti engedelmességre, miközben ezzel fájdalmat is okozhat neki. Pedig ezek az állatok bebizonyították, hogy zsákmányállat létük ellenére félelmeiket legyőzve tudnak a legfinomabban irányítható, szolgalelkű társainká válni. A horsemanship által elsajátíthatjuk, hogyan lehetünk az asszertív kommunikációval hiteles vezetők lovakkal és emberekkel szemben is. A lovak nem csak történelmünk részei és utazótársaink, de személyiségalakító képességükkel megtanítanak minket lóként, hogy emberré váljunk.